Jadranga Sturm Kocsian, Szlovénia bukaresti nagykövete is üdvözli a nagygyűlést. Egy levélben: Tisztelt Balázs úr! Nagyon szépen köszönöm a meghívást a Székely Szabadság napjára, illetve az ahhoz kapcsolódó ünnepi alkalmakra. De sajnálattal kell tájékoztassam, hogy váratlan és halaszthatatlan tennivalók miatt nem tudok azokon személyesen részt venni. Felhasználva ezt az alkalmat, hadd fejezzem ki gratulációmat ezen megemlékezés alkalmából, melynek nagy jelentősége van az ön közössége számára. Szeretném ugyanakkor megerősíteni Szlovénia köztársaság hivatalos álláspontját a nemzeti kisebbségek ügyében, mely álláspontnak sajátos jelentőséget ad az, hogy országunk jelentős létszámú őshonos magyar közösségnek ad otthont. A szlovén köztársaság határozottan kiáll a nemzeti közösségek jogai mellett, összhangban az Európai Unió értékeivel, a meghonosodott gyakorlattal, illetve az unió jogkereteivel. Fogadja kérem legmagasabb tiszteletemet, Jadranga Sturm Kocsian nagykövet.